pontosan emlékszem még a napra is, hogy direkt azért mentem haza Debrecenbe, hogy akkor apámmal leülök, és most aztán akármit csinál, én beszélgetni fogok vele, mert ez így nem megy tovább. Az, hogy elkezdtem a konyhába sörözni, nézegetett, mondom, hogy így áll meg legalább egyet, de ő nem ivott soha életében. És jó, megívott egyet, azt mondta, nem is rossz, megívott még egyet, és elkezdtünk beszélgetni. És aztán úgy maradtunk örökre. Voltak a nagy színészek, ugye? Ott volt a Sinkovics, a Básti Lajos, ott volt a Besenyei Feri bácsi, és mégis mindenki Gábor Miklós akart lenni, Darvas Iván vagy Latinvíz Zoltán, Őze Lajos. Orba szájba utánoztuk őket, rémes, rémes az egész. De nekem az Oli mondta, hogy te hülye vagy, te itt vagy, de ezt csináld, aki te vagy. Az ember soha nem hitte, hogy ez ilyen egyszerű.